Bence. Hogy rákja. Hogy erőlködik. Nyugi. Jézusom, sírra fogjuk vissza. Elkezdett itt kungfuzni. De Gergő, ez csodálatos. Szírszakat előveszi. Ez felteszem a YouTube-ra, jó? Oszlik Dénes. Ez Bence, de mindegy. Gergő, felteszem a YouTube-ra. Hogy erőlkedik a kicsi ujjaddal. Bence, kell kupak? Kell? Kell? Tisztanyál vagyok. Kell? Hoppá! Jaj! Oh no! Gergő, fogd le, én addig összeszedem. Szia, Bence kutya, szia. Ráfeküdtem a bőrhájával. Marad a Bence Kutya. Jaj, de édes. Na, az én lábad békén vagy. Tökő! Hogy tudtam Potterre ráülni a dikam. Jó, Bence. No. Nem, eset. A nagy logikája helyett. No. Nagy logikája. Nem, a helyett, hogy megkerülni és a másik oldalból jönni. De most ahelyett, hogy a másik oldalról jönne, hogy elvegye. Azt most arra tart. No, Bence, ilyet nem szabad. Ez csúnya szokás. Próbálj felmászni. Ne segítse ki. Nem aztán elsegíts. Egyed mászom fel egyedül. Mindegy, hogyha meg kell, hogy tanulja. Hát ez még kicsit. Tudom, hogy 2 hónapos, de kicsit. Hagyjad. Miért rágja a kezed? Azért nem segítek neki. Igen. Bevadult. Nyugi. Nyugi. Megléteted? Nem. Ezek akkor felteszlek, hogy nyugodj. Tudod, itt vannak a kupakok? Nem? Hogy itt vannak a kupakok? Ne. És bőrhájas. Én kéne szerintem menjek. Majd 11-re. De nem 11-re kell otthon legyetek, ezt így mondta. Szia, bőrhájas Bence. Ne ide pisi. Ide pisi. Jó volt. Ide pisi. Okos. Szép fekete folt a szőnyegen. Bence üzeni, hogy itt volt. Tényleg, gondolom, hogy egy nap arra ébredsz, hogy itt mászom, de és itt belépsz egy szarba itt. Jaj, te kicsi bőrös kutya. Gergő, tudod, hogy ezt most fel fogunk tenni a YouTube-ra? Aha. Szia, Bence. Anima. Oh no! Kicsi segítek neked, te kicsi bábicó. Jaj, nem megedd a telefonot. Na, üldözőbe fogott. Engem ne legyél. Bence, porszívó! Egyedül maradj. Máshogy kihez megy. Bence, gyere ide. Hallgass!
Hát a kollektorhoz megy. Nek a benzinek olyan gyilkos hajlamai vannak. Na, én már tényleg kell menjek, na akkor. Sziasztok, fiúk! Ő itt a NarancsXD, ő lesz majd a társam az elmúlt videókban. Igen. Vagyis Várszonyan Gergő, én meg Vitos Áron, Facebook, Jézus, hogy a pisi. Facebookon megszálltok Vitos Áron, én meg vagy Sahamír. Szóval, menj már bent le, a se bukta. Szóval, sziasztok!